Sziasztok! Ahogy ígértem, most elhoztam nektek az első állásinterjúm kérdéseit, viszont előtte szeretnék megosztani veletek egy történetet. Említettem ugye nektek a múltkor, hogy a kínai állásajánlatokkal vigyázni kell. Hát velem az történt, hogy kaptam egy állásajánlatot online tanítással kapcsolatban. Nagyon tetszett az állásajánlat, igent mondtam, illetve előtte még volt egy interjú, de csak írásban, tehát online videózás nem történt. El is küldték a szerződést, hogy felvettek, stb. Már csak egy lépés van hátra. Kellett csinálni egy ilyen background checket, ami szerintem azt jelentheti, hogy megnézték volna, hogy tényleg én vagyok-e az, aki az útlevél tulajdonosa, utánam néztek volna, stb. Igazából ezt a cégnek kellett volna kifizetnie, illetve minden esetben a munkáltató cégnek kell ezeket kifizetnie. De úgy gondoltam, hogy oké, ki kellett kérnem a kínai irodából ezeket a papírokat, majd jött egy válasz, hogy ez nem is tudom már hány yuan, de hogy 250 000 forintba fog kerülni, és hogy ide is ide utaljam. Na hát mondtam, hogy persze. Tudnotok kell, hogyha valaki veletek szeretne dolgozni, akkor nektek nem kell fizetni semmit, 1 eurót sem. Ez a cég dolga, hogyha ilyen díjak vannak, akkor azt majd kifizeti, maximum levonja a te munkadíjadból, de hogyha ilyesmi van, akkor nagyon gondoljátok át, mert valószínűleg ez is átverés. Most pedig kezdjük az online interjúzás alapszabályaival. Az első, megfelelő háttér. Legyen tiszta, rendezett és világos. Második, megfelelő internet. Harmadik pedig természetesen a megfelelő öltözet. Látszódjon, hogy komolyan veszed, profi vagy, és hogy alkalmas vagy a munkára. A negyedik, szerintem az egyik legfontosabb szabály, hogy készülj fel. Nézz utána az intézménynek, nézz utána az országnak, készülj fel, gondolkozz, hogy miket kérdezhetnek, írd meg előre a válaszaidat, nézz videókat, stb. Ez egy magabiztosságot fog neked adni. Az ötödik pedig, hogy ne stresszelj. Gondolj arra, hogy nem ez az egyetlen esélyed, sokkal jobban fog menni, hogyha nyugodt vagy. És akkor most nézzük a kérdéseket. Az első kérdés általában az, hogy mesélj magadról. Itt azon kívül, hogy rád is kíváncsiak, leginkább arra kíváncsiak, hogy mennyire vagy magabiztos, hogyan beszélsz, milyen a kiejtésed, van-e akcentusod, stb. Ezt a kérdést nyugodtan fejtsd ki, hiszen kíváncsiak rád, szeretnének megismerni téged, így tudják leszűrni azt, hogy mennyire vagy magabiztos, hogyan beszélsz, tehát nyugodtan mondj el mindent, amit gondolsz magadról, természetesen emeld ki azokat, hogy hol végeztél, mit csináltál eddig, mi a hobbid. Biztos vagyok benne, hogy azt is meg fogják tőled kérdezni, hogy miért akarsz az adott városba költözni. Ilyenkor célszerű kiemelni azt, hogy neked tetszik az ország, szereted a kultúrát, stb. Nem érdemes azt mondani, hogy nekem mindegy, hogy melyik országba költözök, csak külföld legyen. Szerintem sokkal célra vezetőbb, hogyha egy kicsit megdicséred az országukat. Mik a terveim a következő 5 évre? Én nem válaszoltam semmi extrát igazából. Azt mondtam, hogy családot szeretnék, házasságot, ami az igazság, illetve dolgozni tanárként. Mik a gyengeségeid? Erre is muszáj válaszolnod valamit, érdemes valami olyasmit kitalálnod, ami egyébként nyilván igaz, de tudatában vagy és dolgozol rajta. Mik a tanárok fő elvei? Erre tudni fogod a választ, hogyha elvégezted a tanfolyamot, hogyha esetleg mégsem, akkor nyugodtan keres rá Google-ben. Tőlem megkérdezték azt is, hogy mit hallottam a török oktatási rendszerről. Tehát érdemes utána nézned, hogy az adott országban mik a szokások az oktatási rendszerrel, az oktatással kapcsolatban, hogy képben legyél. Szintén egy pedagógiai kérdés, hogyan bizonyosodom meg róla, hogy a gyerekek megértették azt, amit tanítok nekik.
Erre is biztosan tudni fogod a választ, hogyha te már elvégezted ezt a tanfolyamot, hiszen ez a tanfolyam a TEFL erre készít fel. Úgyhogy ha már eljutottál ideig, hogy interjúzol, akkor biztos vagyok benne, hogy tudod a választ. Nyilván lehet azt mondani, hogy felméred őket tesztekkel, feladatokkal, stb. Tehát nem elég megkérdezni tőlük azt, hogy érted, mert valószínűleg nem fogják azt mondani, hogy nem értem, mert szégyellősök és nem vallják be. Mit csinálok olyankor, hogyha a gyerek visszautasít engem és nem akar velem beszélni? Mit gondolsz a csapatmunkáról? Ezt a kérdést azért is teszik fel neked, mert ők is szeretnének egy olyan embert felvenni, akivel szívesen dolgoznak együtt, aki tud csapatban együttműködni, ötleteket megosztani, stb. Tehát ez nekik nyilván fontos, hogy szimpatikus legyél és tudjál csapatban dolgozni, tehát érdemes rá azt válaszolnod, hogy jó csapatjátékos vagy és szeretsz csapatban dolgozni, hiszen az osztályteremben is sokszor kell majd csapatban dolgoznotok. Hogyan viszonyulsz a kollégákhoz? Hát ez is hasonló jellegű kérdés szerintem, ezt is azért teszik fel, mert kíváncsiak rád, hogyha te majd velük dolgozol, hogy hogyan fogsz viselkedni, milyen lesz veled dolgozni. Itt is érdemes kiemelni, hogy te szereted az ötleteidet megosztani, szeretsz mindent megbeszélni és tisztázni, és fő a tisztelet a kollégákkal kapcsolatban. Megkérdezték, hogy én hogyan fejlesztem magam, és én erre azt válaszoltam, hogy én rengeteg YouTube videót nézek tanítással kapcsolatban, igazából onnan tanítok, onnan tanulok, onnan merítek ötleteket a tanításhoz, illetve gyakorlok. Mondhatod te is, hogy otthon gyakorolsz, felveszed magad a családoddal, barátaiddal, nekik tanítasz órákat, illetve mindig megnézed az új pedagógiai módszereket. Milyen egy jó tanóra? Hát erre is csak azt tudom mondani, hogy erre van ez a tanfolyam, és tudni fogod rá a választ. Viszont a legfontosabb pont itt, hogy megjegyezd, szerintem az, hogy ne legyen unalmas, hogy a gyerekeknek az érdeklődését felkeltsd. Ez a legfontosabb, szerintem ez a lényege ennek a kérdésnek. Hogyan fejlesztem a kiejtésem? Hát én mindent angolul nézek, ezen kívül az előző munkáimból kifolyólag mindig beszéltem angolul, sokat dolgoztam külföldön, külföldiekkel, úgyhogy én igazából ezt válaszoltam erre, de gondolom te is hasonlóképpen fejleszted, hiszen az egyik legjobb módszer nekem legalábbis a sorozat nézés, illetve az, hogy mindig hallgatsz valamit angolul. Tehát tőlem ezeket kérdezték az első interjúmon, remélem, hogy hasznos volt nektek és tudtam segíteni, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!